Művészvilág Újbudán. Mai elmesélésre szánt történetem főszereplőjével Újbudán, még pontosabban Szent Imre városban kezdjük meg időben és térben zajló kalandozásunkat. A Kosztolányi téren a Feneketlen-tó közelében van ugyanis Kovács Gombos Gábor festőművész budapesti otthona. Különleges ez a hely, mert a lakás alatt van felesége, Scheffer Lívia kortárs képzőművészeti galériája. Az alapító tulajdonos által vezetett galéria a mai magyar művészet rangos kiállítóhelye. Scheffer Lívia galériája 15-20 éve már a kortárs művészet gyűjtőhelye. Olyan művészeket állít ki, akiket szeretünk, emberségében tisztelünk, akiknek a piktúrájával, szobrászatával és főképpen gondolatiságával azonosulni tudunk. A forgatás időszakában a fővárosi lakóhelytől kőhajításnyira az önkormányzat épületében működő Újbuda galériában volt látható a művész legújabb kiállítása. Kitűnő alkalom ez számunkra, hogy megismerkedjünk régi és új munkáival. Korai figurális korszakait 4 festménnyel jellemezzük, majd ezután mutatjuk be mai karakteres alkotásait. A képekhez Kovács Gombos Gábor gondolatait társítjuk. Kezdhetjük. A divatlap modell póza egy távoli álomvilág hangulatába ringat, ahol a legfontosabb a lány szépsége és gesztusa. A látogató Szent Cecília egy panellakás ablakában. Meglátogatott minket otthonunkban, vagy mi vagyunk nála vendégségben? Városkép éjfélkor. A győri belváros a lámpák fényében. A gomolygó felhőkben barokk angyal úszik csendesen. Keresztes Szent János, oltárkép. A legfontosabb a megnyíló ég, és ennek a halvány földi derengése. Szent Éj. Ami fent ragyog, az beleillik a lenti formába. Odavaló, előre el van készítve a helye. Égi harmat. Adventi éj. A kékben felragyog a még kékebb, és lassan csordogál a földre. Heumont 2. Júliusi búzatábla. Talán soha meg nem élt gyermekkori emlékek. Nyárillat. A kert oly csábítóan illatozott, hogy kicipelte a műtermi állványt a fűbe. Nem akart mást, csak ezt az illatot rögzíteni. Tavaszi este. A földben már növekszik az elvetett mag. Titkos aranyszekrényben a legyőzhetetlen élet. Márló Icsicsiben. Ilyen a tenger. Ilyen volt az ablakból az abbáziai reggel. Egyenes úton. 106. Zsoltár. A testetlen pontokból szőtt háló egyenesen vezet, ha rámerjük bízni magunkat. Kehelyben 2. A táj, mint egy izzó kehely látomása. A végtelen áldozat és a végtelen boldogság forrása. Fényküszöb 5. Lassan megnyílik a szentély, és ömleni kezd az odabenti fény. Mint egy lassú, néma vízesés, csak aranybarnából. A kapu. A hatalmas pillérek szinte a semmiben állnak, mégis 2 világot választanak el. Vagy inkább összekapcsolnak? Az átjáró. Talán vasút van felül, és alatta a kereszteződés. Mindezt cáfolja a fény, amely a túloldalról árad. Nagyszüleim, nagybátyám, édesanyám mind zenei pályán, vagy pedig pedagógusként tevékenykedtek. Egyedül kivétel édesapám közülük, aki jogász volt, de ő is nagyon szépen hegedült. Valahogy mindezek ellenére úgy alakult az én életem, hogy 15-16 éves koromtól kezdve kizárólag festő akartam lenni.
Most pedig megmutatjuk önnek, kedves nézőm, a művész fotóalbumának legfontosabb képeit. Az 1930 körüli felvételen nagyapja, nagyanyja és édesanyja áll kápolnájuk előtt Eytenthalban, melyet a művész ükapja építtetett 1893-ban. Nagyanyja akadémiát végzett zongorista 1909-ben. Nagyapja Wiesenbacher József zenei tanfelügyelő, nagyanyja, édesanyja és annak bátyja 1925-ben. Édesapja a későbbi királyi ügyész, a Pécsi Jogtudományi Egyetem kollégiumában 1933-ban. Szülei Wiesenbacher Margit akadémiai végzettségű énektanár és dr. Kovács Gombos Géza esküvői képe 1941-ből. Gáborka megszületett Győrben 1955-ben. Gáborka a győri Rábaparton. Édesanyja, édesapja nővére és Gábor a Mátrában 1963-ban. Édesapja 1958 körül. A főiskolai hallgató Pécsen 1976-ban. Kiállítási katalógus 1983-ból. A fotón a tragikusan fiatalon elhunyt első felesége Gergác Berta festőművésszel és 2 fiúgyermekükkel, Ádámmal és Dáviddal. Tehát, mint megtudtuk, a kisfiú, aki 1955-ben született, életének első 18 évét Győrben töltötte. Így most mi is eljöttünk ebbe a Duna-Rába parti városba, hogy felvillantsuk a legfontosabb életrajzi helyszíneket. A győri belváros szívében, a Baros utcán nőttem fel. Ebben a 3 emeletes, szép régi építésű sarokházban a 3. emeleti ablakokból néztem le a város forgatagára. Máig is legkedvesebb sétáim helyszíne a győri káptalandomb, a Püspökvárral és a bazilikával. A gyönyörű barokk freskók, Malbercs remekei tanítottak meg arra először talán, hogy mi a szépség, mi a művészet, mi a hit. A győri falui tulipános iskolába jártam 8 éven át. Itt tanított édesanyám is, később a nővérem is. A tulipános motívumok, a majolika díszek, a lechneri magyar szecesszió remekei. A Jedlikányos Gépipari Technikum a város egyik legrangosabb középiskolája volt. Mégis én inkább Váradi Lajos festőművészre emlékszem, aki itt tanított ábrázoló geometriát és szabadkézi rajzot. Az ő magániskolájába jártam, itt tanultam meg a művészet technikájának első fortéjait. A 16 éves fiú már festő akar lenni. Hivatására készülve rajzolja szülővárosa barokk utcáit, portréin megörökíti barátai arcvonásait, kijár festeni a Duna és a Rába partjára. Kovács Gombos Gábor tehát eldöntötte, hogy élethivatásul a képzőművészetet választja. A Pécset szerzett első rajztanári diplomájával idézzük e tanulmányok emlékét. Itt van még a Magyar Iparművészeti Egyetemen kapott másoddiplomája és a DLA doktori oklevele, melyet a Magyar Képzőművészeti Egyetemen nyert. Első munkahelye a műemlékekben gazdag városba, Sopronba szólította. Ekkor a naptár 1978-at mutatott. Főiskolai művésztársával, első feleségével, Gergác Bertával telepedtek le itt. Több évig tanított a Berzsenyi Dániel Evangélikus Líceumban, és vezette a városi rajziskolát, ahová főképpen a művészeti főiskolákra készülő diákok jártak. Erről az időszakról szép emlékeket őriz a mester. Ezután következett a soproni óvóképző főiskola, ami később beleolvadt a Nyugat-Magyarországi Egyetembe. Most 2 egyetemi kar is munkaadója a festőművésznek. Ő hetente rendszeresen vonatra ül, hogy a pedagógiai karon művészettörténetet és vizuális módszertan előadásokat tartson. Az egyetem alkalmazott művészeti intézetében pedig művészeti és kreatív műtermi stúdiumokat vezet. Itt a mesterképző hallgatói a szemesztert záró kiállításon mutatják be azokat az alkotásaikat, melyeknek megszületését Kovács Gombos tanár úr végigkísérte.
Megkérem a mestert, hogy állítsa össze megőrzött kiállítási katalógusaiból, meghívóiból azokat, melyek reprezentálják nekünk az eltelt évtizedek legfontosabb bemutatkozásait. Íme. Budapest, Ernst Múzeum 1983. Keszthely 1987. Kecskemét 1988. Sopron 1988. Portogruáró 1989. Budapest Rátkai Klub 2001. Sopron Pannónia Galéria 1995. Pannonhalma 2000. A megnyitót kerekasztal beszélgetés követte. A Scheffer Galéria által rendezett kiállítás sorozatához készült katalógusa 2001-ből. Hotel Flamenco 2001. Vízivárosi Galéria 2002. A Vízivárosi Galéria sorozata 2003-ban. Scheffer Galéria 2004 a hegyen. A Scheffer Galériával Linzben, a Galerie Hofkabinetben 2005-ben. Kőszeg, Református templom 2004. Budapest, Leitner és Leitner 2006. Újbuda Galéria 2008. Ezt is az előzőhöz hasonlóan a Scheffer Galéria rendezte. Sopron Festőterem 2009. Művészete mellett elméleti munkássága is jelentős. Néhány számos szakmai publikációi közül, könyvekben, folyóiratokban. Jelentős művei szakkönyvekben, festményei művészettörténeti, teológiai kötetekben is láthatóak. Most mutatunk néhány olyan folyóiratot, melyben Kovács Gombos Gábor festészetét méltatták. Egy képzőművészeti portréfilm elengedhetetlen kelléke, hogy nyomába szegődjünk a mester néhány fontos alkotásának. Olyan művekről lesz most itt szó, melyek nem szerepeltek azon a bizonyos, már bemutatott újbudai tárlaton. A képek bemutatásához társítunk egykoron publikált ítészi gondolatokat. Kovács Gombos Gábor festményeinek fontos alkotóeleme, mondhatni témája a vásznain megjelenített, ragyogó, csillogó, áradó, valahonnan messziről ránk sugárzó égi fény. És éppen ettől a messziről érkező fénytől lesznek alkotásai gondolati, érzelmi hátterükben hasonlatosak az egykori igazi, klasszikus oltárképekhez. Mert hogy ezek is magunkba fordulásra, elelmélkedésre, megtisztulásra ösztönző képek. Olvassuk Martos Gábortól. Képei nem csak kivitelezésükben egyedülállóak, de gondolatiságukban, visszafogottságukban, ugyanakkor éppen ezért hatásukban igen magukkal ragadóak. Vérbeli festő lévén elsősorban a színfoltok derűje és sötétje, a mélyből elővillanó sugár ragadja meg képzeletét, és nem a grafikailag is kifejezhető forma. Úgy beszél a láthatatlanról, ahogy voltaképpen leginkább lehetséges. És természetesen a láthatóról is. A képzelet független szárnyalásával. Idézzük Szakonyi Károlyt. Szakolczai Lajos írásából idézünk. Hogy fényt, érzéshullámot a szakralitás terrénumán mozgó, aktív hittel élő, átszellemített valóságélményt képes-e megörökíteni az ecset, arra Kovács Gombos Gábor 3 olajvászna példa. Mindenik egyúttal a festőiség próbája is. A Szent Dorottya oltárkép kék-zöld káprázata. A bibliai szimbólumokban ugyancsak gazdag fénykapu, barna szegélyű nyílásának izzása. És a Mint aki álmából ébred című festmény ablaknyitogató azúrmennyének, a megmagyarázhatatlan érzékiségű kékeknek vibrálása, elemi erejű tobzódás a reneszánszig visszanyúló szépségben. Másutt Hudra Klára így ír.
Festményei arra várnak, hogy akár egy barokk templomi térben, akár más kitüntetett helyen megmutathassák magukat, és azt, hogy éljünk bár a mi időnkben, oltárképeket nem csak festeni, de szemlélni is lehet. E világi világban élünk, melyben a vallásnak, illetőleg a szentségnek helye visszaszorult. Egy kapu nélküli világban, ahol kibejárkál minden és mindenki, ott kérdéses, hogy mit jelent az, amit Kovács Gombos Gábor úgy írt körül, hogy amikor dolgozik, akkor bizonyos értelemben imádkozik, mondta Balassa Péter. Kétféle fény van, egy fizikai és egy metafizikus fény. Kovács Gombosnál a kettő nem zárja ki egymást, hanem természetesen összefügg. A néző először egy erőteljesen sugárzó, intenzív képmezővel találkozik, melynek sötét-világos, pozitív-negatív felosztása valamilyen absztrakt, egyensúlyi törvény érvényesülésére utal. Aztán rájön, hogy ezek a színmezők a természetből erednek. Végül a néző felfedezi, hogy ez a sugárzás egy szellemi sugárzás vízfénye, melynek fényforrásához, mint minden fény, mint minden pozitívum egyetlen tökéletes és teljes ős eredetéhez, akár imádkozni is lehet. Idézünk Beke László írásából. Abszolút festőiség. Az ecsettel vászonra fölvitt festék hitjegyében fogant érzelemvilága. A bibliai vétetésű oszlopok, egymásból nyílós, egymásba forduló terek, a fény egyúttal belső fény útjait bejáró lélekkazamaták, vonzó rejtélyessége. Mind-mind Kovács Gombos Gábor olajvásznainak jellemzői. Írja Szakolczai Lajos. A festőileg kimunkált szakrális térben az égi fény szikráit vizionálja, vásznain a bibliai sugallat képépítő elem, s lírai absztraktjai oltárképeknek sem volnának utolsók. Olvashatjuk másutt Szakolczai Lajostól. Hogy a két éjszakai festmény nappali párját megtekintsük, ahhoz a Leitner és Leitner budai irodaházát keressük fel. Itt a belépőt ezek a képek köszöntik. Most ismét a művész jó barátját, Martos Gábort idézzük. Szinte monokróm, végtelenül egyszerű kompozíciójú, rendszerint a lehető legszimmetrikusabb elrendezésű képein valamiféle kapuk, nyílások, küszöbök mögött felvilágló, onnan ide ránk sugárzó fényeket látunk. Aztán, hogy ezekbe a fényküszöbökbe, a szót Varga Mátyás Pannonhalmi bencés szerzetes költő használta először Kovács Gombos képeire, a néző mit gondol bele, az sok mindentől függhet. De hogy a képek belegondolásra késztetnek, az biztos. Mondhatni világos. Konok Tamás Franciaországban és Magyarországon élő és dolgozó, nemzetközi hírű festőművész, részben barátja, másrészt pályatársa Kovács Gombos Gábornak. Így aztán úgy gondoltuk, hogy a nagymestert kérjük fel néhány elemző mondatra. A kettejüket összekapcsoló gondolatiságról így vall. A festőnek nem az a célja, hogy a látványt leutánozza, hanem valami módon a láthatatlant láthatóvá tegye. Ez a gondolat, én azt hiszem, egyfajta ezoterikára utal. Én itt találtam tulajdonképpen meg Gáborral a közös hangot, és nagy élmény és tulajdonképpen öröm volt számomra, hogy az ő művészete is valahol erre a megfoghatatlan, a láthatatlan, láthatóvá tevésének a irányába halad, és ebben a szellemben munkálkodik. Most pedig a sorozatunkat figyelmesen nyomon követő nézőink számára is elérkezett az az egyedülálló pillanat, amikor a mester soproni műtermében megleshetjük, hogy hogyan is készül el a következő Kovács Gombos kép. A műterem csöndjében pedig felidézem mindazon képsorokhoz illeszkedő gondolatokat, melyeket előkészítő beszélgetésünk során rögzítettem diktafonomra. Az anyagválasztásról megjegyzi, ez nála egyszerű kérdés. Mindig olajjal festett és fest ma is. Ha teheti, ragaszkodik a magyar festékhez.
Az illatát gyermekkora óta szereti, azóta tanulja a tulajdonságait is. Ma már 40 év tapasztalata és anyagismerete segíti a munkában. Ecsettel fest vászonra, semmilyen gépi eszközt, legyen az bármennyire is divatos, nem használ. Kérdésemre, hogy mikor kezd alkotni, a mester azt válaszolja, hogy megvárja, amíg kialakul benne a festmény víziója. Ez lehet egy teológiai fogalom képi körüljárása, egy ehhez kapcsolódó érzelmi állapot megragadása, de esetenként egy konkrét bibliai vers vizuális interpretációja a választott képtéma. Ezt a lassan formálódó belső látomást néha hetekig, hónapokig hordozza magában. Ízleli annak színeit, tónusait, formáját. Ha aztán megérett mindez, akkor áll a festőállvány elé. Ahogy mondja nekem, a sorsdöntő az első fél óra. Akkor derül ki számára, hogy használható-e az egész terve, vagy sem. Ha nem, akkor az anyag diktálta törvényeknek engedelmeskedve változtat az eredeti elképzelésén, és hagyja, hogy aztán szép lassan mássá alakuljon a kép, remélve, hogy az eredeti gondolatot a megváltozott forma jobban hordozza. Vázlatot nemigen készít, ha csak azok a pici rajzocskák nem számítanak annak, amelyeket néha papírra vet. Főleg tónusos ceruzarajzokat készít. Úgy tekint rájuk később, mintha már befejezett alkotások lennének. Talán a lelkében már azok is. Ezek a kis képek lesznek majd az olajkép festésének biztos támpontjai, amelyekhez, mint inspirációs forráshoz, mindig visszatérhet. Sokszor előfordul az is, hogy egy készülő festményével valami előző művében felfedezett hiányosságot szeretne pótolni. Ebben az esetben nem nézi meg a kiinduló pontot jelentő régi képet, hanem ennek belső emlékképe alapján idézi fel azt magának. Így halad előre egyik képtől a másikig. Munka közben figyel az anyagra, de legfőképpen arra bizonyos belső hangra, a lélek hangjára hallgat, remélve, hogy ismét eljön a kegyelmi pillanat, ami könnyűvé és örömtelivé teszi a festést. Ilyenkor úgy érzi, mintha magától alakulna a kép. Önkritikusan jegyzi meg, hogy kiállításról visszakerült képeit is átfestette már. Ám ez az esetek többségében nem hozott jobb eredményt. Nála egy kép csak akkor van kész, ha már nem láthatja, mert már elvitték a műterméből. Alkotásainak szeretné nyomon követni a sorsát, művei gyűjtőivel szeret megismerkedni, barátságot kötni, hiszen szellemi rokonainak tartja őket. Azt reméli, hogy képei meditációs objektumként segíthetik nézőiket spirituális útjukon. Ha sikerült a reménység felmutatása, mondja, akkor értelme volt az egész festékkel való küzdelemnek. Közben elkészült az új kép, amit egyetértése jeléül szignál is a művész. Ahogy ezt filmünk elején is tettük, visszakanyarodunk Budapestre, Újbudára. A művész feleségének, Scheffer Líviának a lakásába. Alkalom ez, hogy beszámoljunk arról, mivel is töltöttük együtt az elmúlt napokat. Amikor is a Művészvilág Újbudán filmsorozatomban mutattam be Kovács Gombos Gábort.